A hússzeletek árnyékából szerelmesen elsuttogtam neki, hogy mindezt érte teszem, mármint hogy megőrizzem a szépségemet. Neki. Példáloztam a nagy elődökkel, Medici Máriával és harmadik Henrikkel, akik szintén tudták, hogy mitől marad hamvas az arcbőrük, bár az F-vitamin és a külsőleges szépítő zsírsavakról akkor még csak nem is hallottak, de azért bőszen pakolták búrájukra lefekvéskor a nyers húszcafatokat. Fel kellett volna ismernem, hogy Géza már akkor sem hitt nekem. Megtört benne valami. A közös hajnali gyertyafényes fogmosás óta éreztem, hogy távolodik tőlem. Pedig a legjobb tudásomat beleadtam, és patkánytetem hamuját szórtam lágyan, a pislákoló láng fényében, a keféjére. Mint ahogy azt Pillinus tanácsolta, az Historia Naturalisban. És igen, az is lehet talán, hogy a múltkori eset is betett neki. Pedig olyan jól alakult minden. Kezdetben egymás szemébe néztünk, miközben elhaló hangon a 19. század eseményeit ecseteltük egymás szabába vágva. Mikor elhaló hangon megemlítettem Albertus Magnus nevét, Géza még csak megserebbent. Eleinte csak kérdően felhúzta a szemöldökét, mikor a nagymester szavait idézve méltán dicsérni kezdtem a ganaj alapú készítmények jó téteményeit. Ekkor már gyanakodva figyelni kezdett, és szorosan megfogta a kezemet az asztal alatt, mikor éppen mélyen belenyúlva a táskámba kotoráztam egy Starbucks café sarokasztalánál üldögélve első szerelmes randing színhelyén. De én nem hagytam magam lebeszélni, mert akkor még meg akartam osztani vele a ránctalanodásom következő stációját, a kincset akartam felfedni előtte, a tudás tiszta eszenciáját. Mikor kisebb dulakodás után előrántottam egy petricsészényi gyíkpiszkot a táskámból, már a szomszéd asztaloktól is figyeltek. Az ősi tudást lelkesen lobogtattam az orra előtt. Ő beleszagolt, majd hosszan, merengve nézett. Valamiért Géza nem osztotta a lelkesedésemet, az apró csodákba vetett hitemet, amit azonnap hosszas könyörgés után zsákmányoltam a sarki akvaristától. Pedig már akkor elmeséltem neki, hogy ne aggódjon, lehet, hogy Nostradamus kiváló látnok volt, és a jövőre tényleg itt-ott tudta a világ végét is, de az örök szépség kotyvalékok keveréséhez vajmi keveset értett. Fiatalító, fehérítő csoda elixérje maró hatású hidroklorid alapú volt, de én ideje korán átláttam a szitán, és mindössze néhány hétig használtam csak. És hol van már az az idő is, amikor még a nagy kurtizánokat utánoztam, akik a második császárság idején is fehérre festették az arcukat, de a mérgező bizmutoxidból készült arckrém megfeketedett a képeken egy komor délelőtt egy kénes gyógyfürdőben. Nem. Ezekről a malőrökről Géza nem is tudhat, határoztam el akkor is, ott az amerikai franchise caféban. Géza csak a jól sikerült találmányok élvezője lehet mellettem. Eperpakolások és csoki masszázsok végtelen kánaányan csúszkálhat velem az élvezetek birodalmában. Koffeines cellulitkezelések, fólia tengerei között hempereghetünk, sóbarlangok mélyén kutakodhatunk kéz a kézben, hemoglobin sűrítő oxigénben sátorozhatunk, lehűthetjük. Majd azonnal felhevíthetjük magunkat váltakozó bőrszépítő vasalókkal, rezeghetünk együtt a mikrodermabráziótól, és bőrünket bizseregtetheti az ultrahang, de egy jó kis rádiófrekvenciának sem mondanék nemet. Kozmetológiai vágyaim buborékjai színes szivárványként pattogtak előttem, és igen, tudtam, megszépülök most vagy soha. Hitegettem magam meg azzal is, hogy csak neki. Ha már Horáciusnak se volt snasz, hogy feljegyzezze a híres Hetéra, Aspasia pakolásait, akkor az én Gézám, az én történeteim írója lesz. Sanda oldalpillantással felmértem Gézát, és akkor úgy még 2 hete alkalmasnak tűnt a misztikus úthoz. Folytatás következik.